Sziasztok! A mai napon több építkezést is meg fogok tekinteni. Itt kezdek a Budaparton, utána elmegyek a Metrodome Riverhez, az Enit Parkhoz, majd végül átmegyek Pestre és a Vágóhíd utcában zajló építkezéseket is bemutatom. Itt a Budaparton ugye 2017 előtt nem volt semmi, és utána kezdték építeni itt a lakásokat, illetve kint az út mentén az irodaházakat, meg természetesen a MOL felhőkarcolóját. És még most is egy csomó irodaház, és azt hiszem még egy vagy két lakóház is épül, úgyhogy ezeket megtekintjük most. Ez itt a legújabban átadott lakóház, ez is 18 emelet magas, és mellette pedig épül a következő. És szerintem mellette lesz egyébként még egy, amik pedig ott hátul épülnek, azok már csak irodaházak lesznek. Mert azok már kint vannak a főúton. Mint mondtam, 2017-ben kezdődött itt az egész építkezés, és várhatóan 2026-ra teljesen kész is lesz minden. Láthatjátok, elképesztően sok darúval dolgoznak, hogy 26-ra kész legyenek. Itt van egy kisebb park is a házak közt, illetve van itt egy óvoda is. Meg van egyébként egy csomó üzlet is. El sem hiszem, vasárnap van, de még ma is dolgoznak. Nem semmi. Nem csak lakóházak és irodaházak vannak itt, hanem már egy hotel is épült, ahonnan épp most jöttek ki az olaszok és szállnak fel a buszukra. Hát itt épülnek az irodaházak, ahova majd a MÁV fog beköltözni, legalábbis az biztosan. És itt a Hengermalomút végén, ahol tulajdonképpen a Kopaszigát is véget ér, van még egy irodaház, ami szintén a Budapart projekthez tartozik. Ezt itt láthatjátok. Itt az utca végén pedig egyébként a Dürer kert szórakozóhely található, ami, mint tudjuk, onnan a Lajtosi Dürer sortól költözött ide, hiszen ott van a Dürer park építkezés, amiről már a múlt héten csináltam videót, azt itt a jobb felső sarokba kattintva most megtekinthetitek. Ott láthatjátok a Budapart építkezését, és itt bejöttem itt a Hausmann Alajos utcába, itt a Budafoki út és a Szerémi út közti részére, hiszen itt találtam valami újat. Új Buda Garden lakóház épül, amiről még nem is hallottam, úgyhogy gondoltam, megnézzük itt is a dolgot. Egy picit arrébb a Szerémi út és a Hengermalom utca sarkán pedig a
Baker Street irodaház épült fel. Egy fél éve adták nagyjából át. És itt mellette is elbontottak néhány kisebb épületet, amik itt voltak. Lehetséges, hogy második ütem itt fog épülni hamarosan. Itt pedig a Metro Don River lakóházak épültek fel, itt a Budafoki út és a Duna közti részen. És úgy látom, hogy ez még épül hozzá, hiszen itt van egy nagy rész még, és ott vannak már a gödrök is, úgyhogy igen, akkor itt még ezt hozzáépítenek. Itt láthatjátok, hogy itt épül a Metro Don River. Akkor a fele készült el valószínűleg, és akkor lesz még ennyi épület. És az út másik oldalán pedig az Elite Park készült el. Ez itt a harmadik ütem, mögötte van egyébként a második, a mögött pedig az első. Most a második és a harmadik készült el, ebben az évben adták át őket, az első ütem pedig már elkészült néhány évvel korábban. Tehát innen most már látszik, ez itt a harmadik ütem, és akkor látszik mögötte a második és az első is. Az egykori közvágó híd, mint láthatjátok, az első épület már szinte el is készült, a második épület is már szerkezetkész, és lesz itt majd még ezen az oldalon is kettő ugyanolyan épület, a közepén pedig lesz egy hosszú sétány, ami ahhoz a toronyhoz vezet majd az egyetlen épület, ugye, ami megmaradt, illetve hát még ez itt, ez maradt még itt meg az a torony ott az egykori közvágó hídból. Az utca túloldalán a Metro Don Green épületét láthatjátok, itt ezen az oldalon pedig a City Pearl épül, vagyis hát a közvágó híd helyén. És láthatjátok, hogy itt a földszinten milyen szépen meg is csinálják. Ez persze nem volt itt, ezt most építették hozzá az épülethez. Egyébként itt a környéken már nagyon sok új ház épült, itt a Vágóhíd utca. Tele van új épületekkel, de hát, mint láthatjátok, most is épülnek, és még ezután is fognak épülni, már vannak újabb tervek. És ez még mindig a Vágóhíd utca, itt pedig a Cordia építi a Woodland lakóházakat, ez is több ütemből fog állni, látjátok, az első már jövő évben át is lesz adva, és mögötte a többi toronydarú, pedig azért van, mert ott épül a többi ütem. Köszönöm, ha megnéztétek ezt a videót, és sziasztok!